Nem oda kellett volna. Hé, spigami. Hoppá. Hopp. Hopp. Így kell figyelni. Hopp. Hoppá. Hoppá. Gratulálok magamnak. Aki belekölt. Mi ugrottam és lag miatt nem tudtam bemenni. Mi? Nem látok az emberektől. Bazd meg! De mi az, hogy ugrok és hirtelen így lehúz? A láva miatt van. Mi? Vonz engem a láva? Nem vagyok én ilyen magnetik picsáj, Francis kurva. Engem megint behúzott. Meg fogok Bazd! halni. Jaha. Meg fogok halni, meghalkol. Én si. Én si meghalkok! Jaj! Hoppá! Hoppá! Jó, tovább ugrottam! Valaki megveszi a bőrnadrágom? Hát kösz nekem nem kell a bőrnadrágot. Jön. Valaki megveszi a bőrnadrágom? Igen, én. Hát akkor licit legyen, licit. Na induljunk. Ne halkó. Bazd! Jaj, bedobott. Ott ugrottam volna, érted? Ta. Azt a kurva!